Sziasztok, én Benni vagyok, a mai videóban lágytanítók lesz a régi accountomon, a MyBigHackeresen. Ugye megvan nekem Sandy, még 2 epic, itt vannak a karaktereim. Itt vannak a duplétjeim. Legendary-re az egész jó, és lehet még Star Power is. És be van írva a 777 Creator kód. Rakok ki zenét, és kezdjük el a nyitást. Bibi! És ott van Bibi! Az epikus karakter! Hú, ennek nem örülök. És ott van Bibi! Ott van Bibi, srácok! Ott van az új karakter! Már nem várok semmit sem meg a boxból, de megvárjuk azért a tep-tepet. 3 tep-tep. 1 2 3 5. Én már boldog vagyok, hogy itt van egy új karakter. Bibi. Jó, nem baj, legalább így könnyebb lesznek a küldetések. Vannak nagyon örülök. Megkapjuk a Ó, a legendary-ra lement 1%, 100%, de mindegy. Én Benni voltam, hogyha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel rám. Sziasztok!